Az volt az ötletet, hogy nálunk Kelenvölgyben nagyon sok gyerek van, kb. 180-an vannak, és szeretünk volna egy olyan rendezvényt csinálni, ahol valamennyi korosztályos csapatunk meg tudja mérettetni magát, és hát gondoltuk, hogy akkor egy hétvégén, 2 nap alatt 6 korosztályban akkor megszervezzük ezt, és hát ugye 36 csapat jött el. Ehhez azért kellett egy ilyen pazar létesítmény is. Igen, ebben nagy segítségünkre van ugye itt ez a második kerületi létesítmény, meg nyilván azok a szponzorok, ugye, akik adták azt az összeget, hogy ezt ki tudjuk bérelni 2 napra. Miért pont a 4+1-es játékot választották? Mert ugye kispályán lehetett volna az 5-öst is. Ennek az az oka, hogy én a futszál edzőképző tanfolyamra járok most, és hát most fogok vizsgázni kb. Egy hét múlva, és megfertőzött kicsit minket az, hogy a 4+1-es játék szerintünk nem annyira defenzív, sokkal jobban kijön a támadó játék, sokkal több gól esik, nem állnak be a csapatok védekezni, ezáltal látványosabb, gólgazdagabb meccsek vannak. Nagyon jó szervezés volt, nagyon jó a környezet, tehát mi mint kis csapat, nagyon rossz körülmények között dolgozunk, mi mindig örülünk, hogyha ilyen körülmények között játszhatunk, tehát a gyerekek élvezik ezt. És a színvonal, ami a U10-es korosztályt jellemezte? Megfelelő volt. Szerintem a gyerekek a korosztályhoz mérten jól játszottak. Minek köszönhették ma a győzelmet ön szerint? Minden ellenfelünket megvertük. Jó játszott a csapat tulajdonképpen, ennyi. A gyerekek maximumot hozták ki magukból. Fekszik nekik a 4+1? Hát, most inkább az ellenfelek játéka feküdt. Szoktunk 4+1-et játszani. Igazából mi már ilyen ligabajnokság-szerűben játszunk, kint szabadtéren ott 7+1-et játszunk. De nem okozott gondot ez se. Mindenféleképpen nagyon szeretünk ilyen tornákra eljönni, mert a teremben a technika ugye jobban érvényesül, mint a nagypályán, és jobban tudjuk fejleszteni a technikai tudását a gyerekeknek, meg jobban érvényesülnek technikailag. Maga a 4+1 az segít valamit? Nagyon sokat segít, ugyanis itt rendkívül nagy erőlét szükséges ehhez, mert ugye a 2 középső játékos az rengeteget fut föl alá, de ugyanúgy a másik 2 is elég nagy részt vesz az a játékban. Hogyan szerepeltek a mai tornán? Hát a mai tornán szerintem jól szerepeltek a srácok, végül is vesztett meccsük nem volt. 2 döntetlen becsúszott, ezzel a második helyre kerültünk, de ennek is nagyon örülünk. Minek köszönhettétek szerinted a torna győzelmet? Te hogy láttad? Hát, hogy jó volt a játék, és sokat passzoltunk, és ez előnyös, mert a passzjáték általában úgy játszik, hogy egy embert kijátszunk, és már is ember előnyben tudunk menni. Ezen a pályán könnyű volt passzolgatni, meg a labdával? Igen, úgyhogy 4+1-ben játszottunk, és viszonylag gyengébb csapatok ellen így könnyű volt játszani. Szoktál nézni futszál meccseket? Igen, néha. És hogy tetszenek neked? Jó, érdekes, ahogy játszanak, mert ők olyan sokan vannak, és olyan jó játékosok, hogy nekem nagyon tetszik. Mi az, ami megfogott benne? Esetleg a sok gól? A sok gól, a jó játékosok és a hírnév. Milyen volt ez a torna? Szerintem nagyon jó volt a szervezés, és nem voltak csúszások, és eredményesek is voltunk, és így hát örömmel tudok hazamenni. Számít az, hogy egy csapat aranyérmes lesz, vagy mondjuk negyedik? Hát igen, azért számít. Azért gyűjteni az érmeket, az úgy ott szép ott kirakva. Nagyon jó volt, mert nem kaptunk ki. És nem kaptunk olyan sok gólt. A kapusnak azért ez mindig fontos szempont. Igen. Az, hogy előtted 4-en játszanak, könnyebb szerinted a védekezés, vagy nehezebb, mintha 5-en lennének? Hát szerintem egy kicsit nehezebb. Miért? Hát mert hogyha 2 csatár jön, és csak egy ember van hátul, akkor abból gólt is lehet kapni. Emlékszem, hogy én imádtam kisgyerekkoromban ezeket a tornákat, tényleg szerintem minden gyerek erre vágyik, hogy jöjjön, focizon egy jót, fiatalon élvezzék a játékot. Tényleg szép emlékek vannak, de mondjuk ez a csarnok is, meg ez a létesítmény nagyon szép, gyönyörű, itt élmény futballozni szerintem a kisrácoknak is. Nagyon jó érzés volt, hogy felkértek erre a diátadásra. Nem is számítottam rá, meg nem annyira gyakori eset, de meg szívesen jöttem. Miért gondolod ezt fontosnak, hogy elgyere? Nem tudom, hogy a kisrácok mennyire vannak képben a mai labdarúgásnak, de tényleg jó lenne, hogyha nem csak a külföldi futballistákat próbálnak példaképnek állítani, és nem feltétlenül magamra gondolok, hanem tényleg jó lenne, hogyha a srácok magyar játékosokat is szeretnének, és próbálnak rájuk hasonlítani.